újra itt van, újra itt van a nagy csapat. Csapjad össze a mancsodat. Újra hallom a hangokat. Légy a vendégünk, légy az emlékünk, ünnepeljük meg az új találkozást, és hogy elférjünk, arra megkérünk, ne csinálj felfordulást. Negyedik szarvasi töltött káposzta főző és kolbász készítő verseny Szarvasváros főterén szeptember 25-én. Keressük a szarvasi kistérség legízletesebb száraz kolbászát, melyet a kupa mellett Forsner Rudolf mesterszakács pénzjutalommal is díjaz. A jelentkezők 10 kg húsból készíthetnek töltött káposztát és kolbászt. Hozz el és nevezze be disznótoros süteményét és disznótoros pálinkáját is. A zsűri elnöke az idei évben Sági Szilárd lesz. Jelentkezni és nevezni a Szarvasi Turinform irodában lehet szeptember 13-ától. A versenyen a következő feltételekkel vehetnek részt. Csak kézi darálót és töltőt használhatnak. Minden hozzávaló anyagot, eszközt a csapatoknak kell biztosítani. Sátort a szervezők biztosítanak. Munkaasztalt és padot is hozzanak magukkal. A sátorban gázzal főzzenek, süssenek, ne pedig fával. A zsűrinek egy szál számmal ellátott sült kolbászt és 4 töltelék főtt töltött káposztát kell leadni. A zsűri értékelésénél számít az öltözék, az asztalterítéke, a tálalás és a hangulat, és főleg az ízek. Minden csapat benevezhet házi főzésű pálinkájával, disznótori süteményekkel. Kiemelt díjazásban részesül szarvas és térsége száraz kolbásza. Negyedik szarvasi töltött káposzta főző és kolbász készítő verseny a város főterén szeptember 25-én. Csapjad össze a mancsodat. Újra hallom a hangodat. Légy a vendégünk, légy az emlékünk, ünnepeljük meg az új találkozást, és hogy elférjünk, arra megkérünk, ne csinálj fel. Hullanak már a csillagok, és mi mégis itt vagyunk.